Jó reggelt kívánok, kedves barátaim, ismerőseim, követőim! Ma reggel arról szeretnék önöknek beszélni, hogy miért is előnyös önöknek, ha írnak csak egy e-mailt, kérnek egy teljes körű tájékoztatást, és megismerkednek a projektünkkel. Többek között azért, mert csatlakozhatnak egy olyan pénzügyi platformhoz, ahol olcsón, gyorsan, biztonságosan intézhetik a pénzügyeiket. Aztán, ha vannak megtakarításaik, akkor azokat nagyon-nagyon jól meg lehet forgatni a mi projektünkben. Aztán passzív jövedelemhez lehet jutni. Aztán a távlatokban lehet nyúlni decentralizált, megbízható operációs telefonos rendszerhez. Nem sokára nyílik a mesterséges intelligencia projektünk. Számtalan lehetőség van, éljen vele, kérjen kérem egy teljes körű tájékoztatást, keressen bizalommal. Szép napot!